Hölgyeim és uraim! Ez a Frisbee Hajdú Péterrel Budapestről a TV2 stúdiójából. Ma este itt lesz velünk Havas Henrik. Majd érkezik Rubin Tréka és Sobert Norbert. És aki a Frisbee dobja, Hajdú Péter! Jó estét kívánok, ez a Frisbee szezonnyitó adása. 2014. augusztus 6-án elhunyt Bajor Imre. A színész betegségével és halálával kapcsolatban számos hír látott napvilágot az elmúlt hetekben. Ma este itt lesz velünk Bajor Imre egyik jó barátja, aki végig mellette volt az utolsó időszakban. Jön Havas Henrik. Aztán itt lesz velünk az a fiatalember, aki szerepelt már a 100 leggazdagabb magyar között, most pedig egy világsztárral tárgyal, hogy leszerződtesse. Jön Sobert Norbi és felesége, Rubin Tréka. Kezdünk! Most a Frisbee-ben. Amiről eddig senki nem beszélt. Megtöri a csendet, és csak Hajdú Péternek val Bajor Imréről barátja, Havas Henrik. Augusztus 6-án 57 évesen elhunyt Bajor Imre, színművész. Bajor Imréről beszélgetünk Havas Henrikkel. Most kívánok, szervusz Henrik! Az apropó nem csak az, hogy Imrével jó barátságban voltatok, és az utolsó időszakot gyakorlatilag végigcsináltad velük, hanem egy nagyon komoly betegségen te is túl vagy. Te pontosan tudod, hogy az orvosokon kívül gyakorlatilag majdhogy nem mindenki sarlatán. Mégis végasszisztáltad azt, hogy Bajor Imrét különböző gyógyítók, különböző kínai, távol-keleti, illetve magyar gyógymódokkal próbálják meggyógyítani. Próbáltál ezzel ellen tenni bármit is? Hát különbözőek vagyunk. Az Ildi, az Imre felesége mondta, hogy két különböző helyzetről van szó. Ugye az egész kezdődött ezzel a kínai dologgal, ez a kínai kiruccanással. Én szó szerint el tudom mondani, hogy mit hallottam. De téged ebbe beavattak? Tehát te vagy az az ember, te voltál az ember, aki közel állt hozzá, barát én voltál? Én közel álltam hozzá, rendszeresen látogattam. Természetesen nem úgy mentem oda, hogy egyszer futball VB meccseket néztünk, a feleségem főzte a kedvenc kajáját, azt elvittük, és akkor vakatlanul szóba került, hogy éppen hol tart a gyógyulás. Világos, ugye? Na és akkor most elmondom, a kínai Henrik, a mélytengeri Mossad bejut a rákos beteg szervezetébe, a klorofília valamilyen oxidációs, vagy nem tudom milyen folyamatot indít el a rákos sejtben, akkor sugárkezelés jön, sugár, és akkor a rákos sejt, emlékszem szó szerint, úgy kezd világítani Henrik, mint a LED lámpa. Majd úgy robban szét a rákos sejt, mint amikor az üstökös behatol a föld légkörébe. Ezt ki mondta? Most hagyjuk. Ezt mondták nekem. Hogy ez lesz Kínában, ez fog történni Kínában? Igen. És akkor a másik része a dolognak, hogy valaki, egy asszisztens, nevet nem mondok, az asszisztens ajánlotta be valahova, egy orvoshoz, aki el tudja intézni, hogy Kínában, ahol ausztrál közreműködéssel fejlesztenek ki egy terápiát, hosszú a várólista, de el tudják intézni, hogy milliómosokat és olajsejkeket megelőzve kerüljön fel az Imre a listára. Ezt olvastam én is. Most ezeket én így végighallgattam. És ilyenkor jön az, amit te kérdeztél, hogy szívem szerint mondtam volna a véleményemet, de nem képzeled, hogy ilyen helyzetben mondja az ember, akkor azt látod a barátodon, hogy ő hisz benne, vagy hinni akar benne. De ezt ki mondta? Ott mondták. Mindegy. Ott de akkor ezt te támogattad? Nem mondtam rá semmit. De normális orvos kezelte Bajor Imrét? Hát persze, erről ugye amikor fölhívta a telefonjöjjek, akkor megmondtam neked, hogy nem vagyok hajlandó olyasmiről beszélni, ami nyilván nem akarok, hogy magántitkokat beszélj ki, vagy családi titkokat. Azért mondom, hogy akkor erre a kérdésre nem volt normális orvosnál is? Volt méghozzá én ugye mondtam, hogy a műtét után el kellett mennem onkológushoz, és rendszeres kontrollvizsgálatok vannak, ahhoz az orvoshoz irányítottam az Imrét, aki velem foglalkozik. De kopogjon be éppen csak, hogy a kontrollvizsgálatokat végzi. És erről nem akarok többet mondani.
Tehát látta őt normális orvos, de eredménytelen volt a kezelés, maradjunk ebbe, ez biztosan nem tudom, azt hiszem, hogy ezzel nem mondok semmilyen titkot vagy intim dolgot nem árulok el. Nem vagyunk egyformák. Nem hajtotta végre az utasításokat, bizonyos vizsgálatokat nem engedett elvégezni, mondjuk ennyit tudok mondani. A hagyományos orvoslást elutasította, és inkább az alternatívot helyezte előtérbe, akkor ez igaz? Hát nagyjából igaz, de annyit hozzátennék, hogy az acélbandival beszéltem, aki Kínában volt tudósító. És őt kértem meg, hogy nézzem már utána ennek a kínai dolognak. Nem a hagyományos kínai természetgyógyász szat területén működik az a klinika, ahova őt kivitték, hanem ez egy nagyon korszerű, a Bandit szerint, és azt hiszem ezt erről írtak is, valamilyen ausztrál pénzen létrehozott hipermodern klinika, ahol roppant korrekt kínai orvosok dolgoznak, akik valóban annyira korrektek voltak, hogy nem megvágni akarták, mint néhány magyar, nem mondanám, szóval mindegy. Szóval az, hogy 2 napig kellett csak ott lennie, és horribilis számlák helyett szerény összegből megoszta ezt a kirándulást, ez azt jelenti, hogy ez egy korrekt dolog. De bocsánatot kérek, én nem a kínai kezelésre gondoltam, hanem Magyarországon az utolsó időszakában egy doktor vagy nem doktor, Varga Zoltán nevű gyógyító kezelte. Én most itt nem akarok nagyon jogászkodni. Kezdjük azzal, hogy amikor Kínából hazajött és felbukkant 2 dolog. Tehát mondom, én direkt módon soha nem kérdeztem rá, hogy éppen ki kezel, hogy kezel, mondta magától az Imre, mert azért nyilván akár néztük a futballvilágbajnokságot, azért csak beszélgettünk erről. Itt ugye 2 dolog volt. Az egyik, hogy valamilyen, ez megint csak Henrik most Németországból sikerült beszerezni azt a cián tartalmú gyógyszert, ami Magyarországon nem is kapható. Ezt Németországban patikában lehet kapni, és bizonyos úton, módon ehhez hozzáfértünk. Akkor jött valami doktor Varga, nem tudom, a talp, reflexológia, mit tudom én, ezek így átmentek a fülemen. Tehát nekem ez. Azt áruld el, mert ott voltál, engem az érdekel, hogy volt olyan időszak a Bajor utolsó stádiumában, amikor jobban lett volna. Mert az újságok arról cikkeztek, hogy Varga össze-vissza írtak mindenféle baromságot. Jobban lett, olyanokat írtak például, hogy a színpadra, a rádiókabaréba. Igen, olyanokat mondtak, hogy most már jobban beszél, ami egy baromság, mert a beszédkészségével az utolsó hetektől eltekintve soha nem volt probléma, nem is értettem, hogy abszolút jól lehetett vele kommunikálni, semmiféle probléma nem volt. Az utolsó hetekben már romlott a beszéde, de már ez is több annál, mint amit el akartam mondani. Oda akarok csak kiukadni, hogy Dr. Varga, ez így szállt a levegőben, ha ott voltam fülén, Dr. Varga. És ugye olvastam a bulvárlapokat, minden cikkben Dr. Varga mondott valamit, hogy javult, meg így, meg úgy, meg amúgy, meg mit tudom, Dr. Varga. Na most én nem akarok jogászkodni, maradjunk annyiban. Nekem Dr. Varga, aki gyógyít, az eleve úgy néz ki, hogy orvos. Na most várjál. Tegyük föl, hogy én ülök egy repülőjáraton, eddig világos, ugye? Oda jön a stewardess hozzám, és fölteszi a kérdést, ön doktor Havas? Mert hát nyilván én nem használom a doktori címet, de az útlevelemben meg minden doktor Havas. Ön doktor Havas? Igen, én doktor Havas vagyok. Azt mondja, megnézni az egyik utast, aki beteg? Meg! Na, hogy most megint tényleg nem jogászkodni akarok, egy baromi régen vizsgáztam büntetőjogból, de a csalás tehát a csalás törvényi tényállása valahogy úgy szól, hogy aki jogtalan haszonszerzés céljából valakit tévedésbe ejt, vagy tévedésben tart, az elköveti a bűncselekményt. Na most én nem mondtam azt stewardessnek, hogy én doktor Havas vagyok, vagyis orvos, én csak ráhagytam, hogy én vagyok doktor Havas. Megnézem. Na most a tévedésbe ejt, az azt jelenti, hogy aktívan teszek valamit. Tehát felteszem a kezem, jó napot, doktor Havas vagyok, és marhára gyógyítani akarok. Más kérdés, hogy megkezdik, hogy doktor Havas? Doktor Havas vagyok. Na most a doktor Varga nem kell, hogy ahhoz, hogy ő csalást kövessen el, és hogyha mondjuk csak az, hogy
kiszámolnánk, hogy hány bulvárlapban kapott reklámot Dr. Varga, meg az intézete, vagy mit tudom én, ha azt kiszámolnánk, hogy ezzel mennyi anyagi előnyre tett szert, akkor már szépen lehetne az ügyészségnek dolgozni a vádiraton, hogy csalást követett el, mert anyagi haszonszerzés, ugye reklám, már ne is menjünk abba bele, hogy kitől kap pénzt, kitől nem, hanem az, hogy tévedésben tart. Ugyanis ha én azt olvasom, hogy Dr. Varga gyógyít, akkor teljesen logikus, életszerű az, hogy arra gondolok, hogy ő orvos. Világos, ugye? Hát persze. De nem kell mondani, hogy Nemzetvédelmi Egyetemen doktorált egyébként, aztán visszavonták ezt a doktori címét.